esetleg valaki elmulasztotta volna megnézni azokat az összecsapásokat, és azért rendesen meg kellett izzadnia mind a két harcosnak. Ez majd a későbbiek folyamán akár jól is jöhet, mind Nagynak, mind pedig Karacsnak, és hát feltetően annak, aki majd kettejük csatájából tovább jut. De ennyire még nem menjünk előre. Az biztos, hogy ők eddig bent töltötték a ringben a maximális időt. A lehetőségekhez képest, bár ugye extra menet nem volt, és van lehetőség a szabályok alapján. Meglátjuk, mire mennek majd most egymással. Az biztos, hogy tetoválások terén lekörözhetetlen a lengyel fiú, bár a horvát is dicsekedhet egy-két díszítéssel a bőrén, de hát a lengyelt meg sem közelíti, aki tényleg fejtetőtől a talpáig ki van dekorálva rendesen. Hát ez persze most nem sokat számít. Az biztos, hogy kellőképpen tartanak egymástól, nekem legalábbis úgy tűnik az első 1 perc alapján. Igen, és Várnica vár ki. Nekem is ő volt a meggyőzőbb egyébként az előző mérkőzés alapján. Rövidek voltak a horvát, illetve a lengyel fiúnak a próbálkozásai kézzel. Nagyon távolról indítja ezeket az ütéseket. Hát gyengén, ha de benn voltak testen, most ez az utolsó 2. Nagyon beledől, de a távolság miatt gyakorlatilag az a helyzet, hogy ebben nincsen igazán erő, csak csapkodja a felszínt. És azért a rendkedvére elmondom, már itt a tetováló sztoriból már lehetett rá következtetni, szóval a lengyel fiú van piros nadrágban és feketében Várnica. Várnica szépen finoman elkezdte dolgozni a lengyel fiú előlévő lábát, és ez indokolt is, és azt hiszem folyamatosan fogja bombázni, hiszen le kell lassítani a lengyelt. Már emelgeti is azt a lábat. Így van, egyébként Hébeúba próbálkozik a lengyel is, mert ő is úgy érzi, hogy ezzel akár még sokra mehet. Most kemény összecsapás volt készen. Egyébként minden egyes Várnica rugás után a sarokból lehet hallani egy ilyen helyi felkiáltást. Itt viszont most kapott egyet Várnica, aki már az első meccsen is többször padlón volt, de sajnos nem azért, mert olyan erővel megrúgták az ellenfelei. Az első meccsen azért sajnos, mert ugye magyar volt az ellenfele. Itt pedig most szintén nem tett benne nagy kárt a lengyel fiú. Rozászki nem mer igazán közelharcba merészkedni. Attól függetlenül, hogy nagyon bevállalós és nagyon kemény megmutatta magát az eddigiek alapján. Pedig azt hiszem, hogy neki ez nagyon jól feküdne, hogyha közel tudna menni és nagyokat tudna ütni. De ezek a távolról indított ütésekben nagy erő tud lenni, de kevés most. Seconds out. Round 2. Jön a második menet. Következik a második menet. A lengyel-horvát összecsapáson. Elég óvatos Várnica. Kivárásra megy, nagyon úgy tűnik. Ő volt eddig a pontosabb lábbal mindenképpen. És a lengyel az, aki érzi, hogy inkább előre kéne jönnie. Rozászki tehát. Egy-egy feltartó rugás, ezek nem túlságosan erősek. Bírók persze jegyzik azért őket. Most keményen végre egy kis harc, mert Várnica nem nagyon áll oda a lengyelnek, de ő csinálja jól egyébként. Már itt most azért kézzel inkább a lengyel fiú volt eredményes, Rozászki. Ezeket az egyenes rúgásokat azért csinálja, hogy gyakorlatilag valóban ne kerüljön közelharcba a horváttal. Illetve ezek az egyenes rúgások sokkal gyorsabbak és nehezebben védhetők sokszor, mint a köríves rúgások. A gyorsaságuk véget. Combra irányuló lókikei azok már azért jobbak, sokkal hatékonyabbak is.
mint testen a feltartók. Legalábbis a lengyelnél. Nem tudom, én azt érzem Várnicán, hogy vár. Továbbra is várja az alkalmas pillanatot. Íme az alkalmas pillanat. Most megjött neki, mert kioszt jó néhány pofont a sarokban a lengyelnek. Amikor elérkezettnek látja az időt a horvát, akkor támad csak. Nagyon racionális, amit csinál, és nagyon pontos is, bár itt ebből lehet, hogy sérülés lesz. Nagyon úgy tűnik. Hiába ösztökéli küzdelemre a vezetőbíró. Nagyon megsérült, és pontosak voltak Rozászkinak az ütései ettől függetlenül. Van még egy perc, ezt valahogy ki kéne bírnia a lengyelnek, mert egyelőre alig áll a lábán, és nyilvánvaló, hogy tovább fogja bombázni majd a sérült testrészt Várnicát. Így van, mennek továbbra is, mennek a kemény rugások, gyomorra pedig irányulnak a feltartó egyenes rugásai Rozászkinak. Most egy körívessel is próbálkozott, de ez túlságosan rövid volt. Ha közel jön Várnica és ha megérzi a távolságot, akkor nagy bajban van a lengyel. Kiheverte, úgy tűnik, a nagy fájdalmakat átmenetileg Rozászki, de lábon annyi rugást kapott most már, hogyha ezt így a lábon kihordja ezt a meccset, az nem lesz semmi. Leginkább betegséget szoktak kihordani persze lábon, de Várnica felér egy rendesebb korral is Rozászkinál.